Gyűjtett kedves barátaim, először bemutatkoznék, mert itt már második nemzedék nő fel, aki nem nagyon találkozott velem. Én vagyok a fia Borda Józsefnek. Az életem első harmadát itt töltöttem ebbe a faluba, én itt cseperedtem fel. Aztán a sors elvitt engem is, mint annyi mást, aki kitanult. Köszönöm a szervezőknek ezt a szépen megrendezett ünnepséget, és egyáltalán a gyűjteménynek az újra életre hívását. Megkértek, hogy egy pár szót mondjak apámról, meg a gyűjtemény keletkezéséről, egy pár percben ismertetném ezt, hiszen őt sem ismerik már elég sokan, 1984-ben elköltözött a faluból. Az apám a közeli Kölesden született 1914-ben, egy ottani parasztcsalád gyermekeként, és annyiban szerencséje volt, hogy volt két testvérbátyja, akik, és édesanyja, akik el tudták látni a gazdaságot, tehát nem volt egy túl nagy gazdaság, 25 hold, így lehetőséget biztosítottak számára a tanulásra, nem kellett ott maradnia, el tudták látni a birtokot. Gyönkön volt gimnazista, Nagykőrösön végzett 1936-ban, akkor kántor tanítóként. Ugye ez a két, akkoriban az iskolák egyházi kezelésben voltak különböző felekezeteknél, és mindkét, tehát mind az egyházban való működése, mind a tanítása végzettséget szereztek az akkoriban diplomázottak. Na most abban az időszakban nagyon sok állástalan volt, és volt egy olyan rendelet, hogy 3 évig egy kezdő nem kaphatott állást, úgyhogy 3 évig helyettesíthetett különböző helyeken, meg csinálta azt, amit tudott, meg munkanélküli volt. Aztán végül is 1941-ben itt a Miszlai Református egy közösség iskolájában kapott végleges állást. Nem sokáig taníthatott kezdetben, 42-től 45-ig tulajdonképpen végig katona volt. Közte volt egy kisebb pár hónapos megszakítás, amikor visszajöhetett tanítani. 45-ben aztán fogságba került, 3 évig az orosz kenyeret ette a hadifogságban. Hát ez volt ám életében legkeményebb időszak, amiket elmesélt, csalánlevesek, meg portakásák, meg marharépa, meg fenyőtűlevesek, tehát egy ilyeneken küzdötték végig azt a 3 évet, míg végül is 1948-ban hazajött a faluba, és onnantól kezdve végig itt tanított 1976-os nyugdíjba vonulásáig. Közben tanult is, megváltozott a képzési rendszer, szerzett az új rendszernek megfelelően pedagógusi végzettséget, sok mindent, amit kellett egyáltalán elvégezni, iskolákat, tanfolyamokat, azt mind megcsináltam. Hát az én apám, hogy pár szót mondjak erről a fiatalságnak, akik nem ismerik, egy igen szigorú, precíz, fegyelmezett ember volt. Ezt gyerekként is így láttam, meg később, hogy a 24 évet közösen együtt éltem vele Szegeden. Egy olyan ember volt, aki mindennek előtt tartotta a kötelesség teljesítését, és talán bizonyos embereknél nem is volt annyira népszerű, mert ezt másokon is megkövetelte. De bízom benne, hogy többen vannak azok, akik jó szívvel emlékeznek rá, és nem a rettentő szigorát jut az eszükbe, és talán amit tanított, viszik életük során magukkal. Apám nem volt egy mosolygós ember, de nagyon segítőkész volt mindenütt, mindenkinek, aki kért, segített, dolgozott mezőgazdasági munkákon, házépítésben. Tehát én azt hiszem, hogy nagyon közösségi ember volt. Tulajdonképpen én úgy láttam gyerekként, hogy az ő sorsa, a falu sorsa volt, tehát ami történt, abban szinte mindenben dolgoznia kellett. A megyei adminisztráció felméréseinek végzésétől kezdve mindent, amit egy írástudó embernek el kellett végezni, azt itt elvégezte.
Én majdnem azt mondom, hogy nyugdíjazásáig nem volt egy szabad perce, a reggel 8-tól este 11-ig mindig valamit intézni kellett az iskolával, a kultúrházzal, a könyvtárral, a megyei felmérésekkel. Talán egy pár kezdeményezésével előrébb is vitte a falut a halastó ötlete vagy a strandépítés, és hát ez a helytörténeti gyűjtemény is nagyon örülök, hogy az ő nevét viseli, talán a munkáját, amit belefektetett, méltatja. István Hamar Imre verse. Itt járok megint annyi év után, a Margaréta firma rám nevet. Éled a sok kicsi emlék, úgy megrohanják fájó szívemet. Itt éltem István, szerettem az erdőt, szabad voltam, kicsit faristalan. Színes álmokat, felhőket űztem, vágyottam titkot őzet után. Itt a soha nem látott messzességek, én kitártam a gyenge két karom, gyerekszívvel jártam a világot, hittem, hogy a holdat is lehozom. Földre hulltam, mint száron ütött virág, de dalra keltem, vígra, magyarra, s ha itt járok a vénhegyek között, gyermekkorom ízét érzem újra. Visszába két úton kell bemenni, de szeretnék a rózsámmal beszélni. Télen-nyáron muskátlis az ablaka, jaj, de sokat áztam, fáztam alatta. Kék a kökény, ha megérik fekete. Nem leszek én kis viszlába menyecske, kár volna még engemet férhez adni, rózsa helyett a bimbót leszakajtani. Édesanyám eresszen el a várba, kötény nélkül a rózsaszín ruhámba. Gyászén nékem a rózsaszín ruhám is, árva vagyok, elhagyott a babám is. Édesanyám azt a száros maringot, amelyet az első szerelkőm adott, szedje össze, tegye vízbe pohárba, a szeretőm esküvője napjára. Végig megyek a Kismiszlai utcán, kacagnak a lányok. Azt kacagják, hogy én mindig csak egyedül járok. Kacagjatok, lányok, Kismiszlai lányok, ha meglátnátok a budapesti babám, sírva fakadnátok. Kacagjatok, lányok, Kismiszlai lányok, ha meglátnátok a budapesti babám, sírva fakadnátok.
lassan hazatalálunk mind. Tudod az esteri dalunk, vagy az elmaradt nyár barmai. Bíbor piros ég alatt hazamennek, árnyaink is így húznak el. Az elsüllyedt gyermekkori táj kinyílt kapuján belépve. Az otthon küszöbén leülünk, kondul a kései harangszó, csuprunkban csobog a vacsora tej. Csöndben elalszunk, s kötényében az éjbe cipel majd az örök szállás, jó puha takarója alá. Gondul a kései harangszó, csoprunkban csobog a vacsora tej. Csöndben elalszunk, s kötényében az éjbe cipel majd az örök szállás, jó puha takarója alá.